Köszöntök mindenkit! Én Liszmiel Zsuzsa vagyok a Digitális Pedagógiai Módszertani Központból, és hát a digitális témahetet megelőző webinárium sorozatunk záró előadására kerül mai nap sor, amit Sugár Sára, az Abakuszan Stúdió ügyvezetője és pedagógiai vezetője tart, akik különféle innovatív programokat szerveznek gyerekeknek és pedagógusoknak, valamint a digitális témahét támogatói is, partnerei is, különböző programokat és intézményi külön díjakat ajánlottak fel, amit nagyon szépen köszönünk, és biztatunk mindenkit, hogy pályázzon. És a mai nap az Abakuszan Stúdió és partneriskolái Artek robotika jó gyakorlataiból mutat be nekünk néhányat. Én át is adnám neki a szót. Köszönöm. Szeretettel köszöntök mindenkit, és előre elnézést kérek, hogyha egy fúvó zenekarral fogom kísérni az előadásomat, de nagyon elkapott az influenza. Igyekeztem úgy összeállítani ennek a mai webináriumnak a témakörét, hogy mindenki számára újdonságot jelenthessen. Azoknak is, akik még nem ismerik a gyakorlatunkat, és azoknak is, akiket itt szép számmal látok a résztvevők között, akikkel már hosszabb, rövidebb ideje kapcsolatban vagyunk robotikai programjaink kapcsán. Ez a kis emberke, aki itt a nyitó dián szerepel, ő a mi kis lépegető csámpás balerinánk, vagy nem fiú balerinánk, ő is azt mutatja, amiről az egész mai előadásom szólni szeretne, hogy személyre szabott feladatokkal és jól kitalált egyéni fejlődési utaknak a meghatározásával és azoknak a támogatásával hogyan tudjuk egymás mellett fejleszteni a különböző képességi és különböző érdeklődésű gyerekeket. Ezt a kis figurát, aki kis gacsos lépegetésre képes, először úgy építettük meg, hogy egy harmadikos és egy ötödikes gyerekből álló kis párosnak mutattunk egy videót, hogy nézzétek, milyen jó lenne ezt megépíteni. És ők lépésről lépésre hosszasan, meg szakkörösök voltak, tehát hetekig tartó munkával először kitanulmányozgatták a videóról, hogy is kell megépíteni ezt a figurát, később pedig kikísérletezgették, hogy a csípőjében, illetve a bokájában lévő motorokat milyen beállításokra kell programozni ahhoz, hogy lépegetni tudjon ez a figura, és hogy ne dőljön el, rengeteg tapasztalatot szereztek mindeközben. Gondolkozva ezen a mai témán, azt gondoltam, hogy az első és legfontosabb kérdés, amikor robotikával foglalkozunk gyerekekkel, az az, hogy tulajdonképpen miért is tanítsunk robotikát, vagy miért is használjunk robotokat az oktatásban. Nagyon sokféle válasz van erre, sokan sokféle gyakorlatot valósítanak meg, sokféle robottal dolgoznak most már az országban. Vannak, amik ismertebbek, elterjedtebbek válnak, vannak, amik még csak most keresik a helyüket, és talán ahány robotokkal dolgozott tanár, annyi válasz van erre a kérdésre. Nagyon, nagyon jó motivációs eszközök, hiszen a cuki robotok, ugye, akik kedvesek, és vagy humanoidok, vagy nem humanoidok, vagy állatkára hasonlítanak, vagy egy járgányra hasonlítanak, és mindenféle dologra meg tudjuk őket tanítani, ez motivációnak nagyon, nagyon jó a gyerekeknek, hiszen egy kedves játékszerrel dolgoznak, és közben rengeteg készségük fejlődik. Mondhatjuk azt, hogy azért tanítsunk robotikát, mert így a programozás oktatást úgy lehet megalapozni, hogy az élményszerű, izgalmas, és
valós, háromdimenziós élettel kapcsolatot tartó projekteken keresztül valósulhat meg. Ki lehet lépni a képernyőnek a kétdimenziós teréből, és azonnal kézzelfogható, tapintható visszajelzést kaphatnak a gyerekek. Ugyanez, vagy hasonló válasz az, hogy ez egy, az élmény alapú oktatást tudjuk itt megvalósítani ezzel a megoldással. Az azonnali visszacsatolás az egy nagyon komoly motiváló és megerősítő élmény a gyerekek számára. Nagyon fontosnak tartom azt a robotika alkalmazásában, hogy kézzelfogható dolog legyen. A gyerekeknek, ha nem építhető, ha kész robotokat használnak, akkor minimum a gombokat nyomkodniuk kell rajta, ami ügyesíti őket. Ha pedig építhető a robot, akkor pedig mindenféleképpen a manuális készségeik fejlődnek, ami megint csak majd nagyon fontos kihívás, azt gondolom. Mindenképpen izgalmas. Hát látszik itt ennek a kisfiúnak az arcán a teljes odaadás és lelkesedés. Egyszerűen az, hogy mozog, villog, kerreg, ez izgalmassá teszi, és pláne az, hogy úgy mozog és úgy kerreg, amit ő kitalál, ez különösen megerősíti ezt az izgalmasságát. Persze mondhatunk olyan dolgokat, hogy azért kell robotikát tanítani, mert ez lesz a jövő, vagy már a jelenünk. Föl kell készítenünk a gyerekeket arra a korszakra, és annak a gondolkodás módjára, ahol nagyon sok minden programozott, vagy a felhasználó által programozandó, és ahol nagyon sok minden robotizált. Ebből a szempontból bármilyen olyan robot, ami a gyerek utasítását hajtja végre, és tapasztalatot szerezhetnek a gyerekek arról, hogy tényleg az ő utasításaik tényleg a vágyaiknak, az elképzelésüknek megfelelőek-e, illetve tapasztalatot és gyakorlatot szerezhetnek abban, hogy a saját elképzeléseiket hogy lehet lefordítani egy robotnak a nyelvére, megértetni egy robottal. Ezek nagyon fontos készségek, és ilyen szempontból minél többféle ilyen eszközzel találkoznak a gyerekek, az annál hasznosabb a számukra, mert nem egyfajta nyelvet, egyfajta kifejezésmódot tanulnak meg, hanem többfélét, és ahogy a többféle kódolási, programozási lehetőséget megismerik, az kialakíthatja bennük azt is, hogy ki tudják szűrni, hogy mi ezekben a közös. És ez segíti azt, hogy később egy újabb ilyen robotprogramozást, vagy egy eszköznek a programozását könnyebben értsék meg. Ez csak néhány válasz, mert nyilván még nagyon sok mindent tudnánk találni, hogy miért érdemes robotikát vagy robotokkal tanítani. Aki már látott, hallott bennünket előadni, azoknak kicsit ismerős lesz ez a dia, de azt gondolom, hogy nem lehet elégszer beszélni arról, hogy szerintünk miért érdemes, illetve mit jelent a robotika oktatás. Nyilván van egy olyan vonulata, ami kifejezetten a robotokra vonatkozik. Tehát fizikai, műszaki ismereteiket gazdagíthatjuk a gyerekeknek,
amit az előbb is említettem, megalapozhatjuk a programozási tanulmányaikat. Ugyanakkor ide sorolnám még azt is, hogy nagyon fontos a tapasztalatgyűjtés és a kísérletezés. Ebből kevés jut a gyerekeknek manapság. Nagyon sok mindent készen kapnak. Az a természetes tapasztalati úton történő ismeretszerzés, ami 20-30 évvel ezelőtt nagyon természetes volt, akár falusi, akár nagyvárosi gyerekek esetében, az ma azt gondolom, hogy egyre inkább beszűkül, a gyerekek önállóságának csökkenésével, a féltésünkkel, ahogy az otthon és az iskola közé beszorítjuk őket, a keveset hagyjuk őket hasra esni, és így nem tanulják meg azt, hogy hogyan kell nem hasra esni. Tehát, és ez vonatkozik mindenfélére, vonatkozik szerkezeteknek a működésére, vonatkozik akár egy egyensúlynak a megismerésére, tehát ez nagyon-nagyon sok rétű, és vonatkozik szociális kapcsolatokra is. Ami még itt nagyon fontos, ez a tervezés, megvalósítás, hibakeresésnek a ciklusa. Elképzelni a gyerek, hogy milyen robotot szeretne megépíteni, megprogramozni, hogy ez mit csináljon, hogy működjön, megépíti, megprogramozza, és utána kipróbálja. Ha szerencséje van, akkor azt csinálja a robot, amit tervezett. Ha nincs szerencséje, akkor ugye valahol eltér. Vagy mechanikailag nem tud úgy működni, mert mondjuk elképzelte, hogy ott be tud hajtani, mondjuk ez a kis polipocska, be tudja hajtani a lábát, de mégse férnek el egymástól a kockák. Ez egy nagyon fontos plusz információ ahhoz képest, mintha a számítógépes felületeken épít, akár hasonló kockákból a Minecraftban valamit, mert azért ezekben a programokban ezek a mechanikai korlátok és téri korlátok, ezek kevésbé realisztikusak. És hogyha megnézte, hogy nem azt csinálja a robotja, amit ő szeretett volna, akkor meg kell keresnie, hogy hol a hiba. Én azt gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb, amit taníthatunk a robotika kapcsán a gyerekeknek, a saját gondolatmenetükben, a saját terveikben és annak a megvalósításában hibát keresni. Vissza fogunk majd erre térni, ez egy nagyon-nagyon fontos lehetőség. Tulajdonképpen, amit most vetít, vagy ami most jelent meg itt az ábrán, ez az, ami a mai témánkhoz a legközelebb esik, vagy szó szerint legközelebb esik, hiszen tehetségfelismerés és gondozásnak az egyéni fejlődésünk biztosítása, ami itt megjelenik. Azzal, hogyha kis egyéni projekteket határozunk meg a gyerekeknek, vagy engedünk, hogy saját egyéni projekteket találjanak ki és dolgozzanak ki, azzal nagy lehetőséget nyithatunk annak, hogy egyénre szabottan tudjuk őket fejleszteni, és ez mind a tehetségfelismerés, mind a gondozás, mind pedig a képességfejlesztést nagyban segíti. Szociális kompetenciák a következő csoport, amiről beszélnék. Az előbb említettem ezt a hibakeresés kapcsán az önreflexiót, ami nagyon fontos kompetencia, és talán az egyik legnehezebb, hogy ezen mennek a saját hibáival szembenézni, nem a robotot okolni, nem a másik gyereket,
nem a tanár, hanem végig gondolni a saját gondolatmenetét, és abban megkeresni a hibát. Ez, hogyha ezt a képességet ki tudjuk a gyerekekben alakítani, az biztos, hogy nem csak a robotikai és programozási foglalkozásokon fogja őket segíteni, hanem bármilyen más tantárgy tanulása során, illetve bármilyen más tevékenység során könnyebben tudnak szembenézni a saját eredményeikkel, értékelni saját magukat, és korrigálni a gondolataikon, viselkedésükön. Az elején azt mondtam, hogy ugye az egyik szempont, ami miatt robotikát érdemes tanítani, ez az, hogy ez a jövő. És akkor itt a szociális kompetenciákat nézve is ez a jövő, hiszen a munkaerőpiacon a legfontosabb készségek között szerepel az együttműködés, a csapatban dolgozásnak a képessége, a konszenzus készség. És hogyha ehhez hozzá tudunk járulni, hogy éppen a gyerekek jók legyenek, akkor a későbbi pályafutásukat is segíteni tudjuk. A gondolkodás fejlesztés és a kommunikációs készségeknek a fejlesztése terén nyilván különböző terepeket tudunk nyitni, hogyha robotokat használunk. Mindenképpen komolyan fejlődik a gyerekeknek az algoritmikus gondolkodása, hiszen az egyes lépéseket és azoknak következményeit kell végig gondolniuk, eseteket kell végigvizsgálniuk, kategorizálniuk kell cselekvéseket, amiket a robot végrehajt, és ehhez meg kell találniuk a megfelelő logikai szerkezeteket és programozási szerkezeteket. Hogyha egy olyan robottal dolgozunk, ami építhető, akkor az nagyon komolyan fejleszti a manuális készségeket, majd részletesen is bemutatom ezt a kis készletet, amit mi használunk. A kreativitást fejleszthetjük részben azzal, hogyha a gyerek a robotot a saját elképzelése szerint tudja építeni, de fejleszthetjük azzal is, hogy ugyanarra a feladatra hányféle megoldást tudnak meghatározni, hányféle megoldást tudnak adni. Nézni fogunk erre is példát. Van három buborék itt, kifejezőkészség, érvelés technika, prezentációs technika. Ezek ugye mind a kommunikációs készségeknek a fejlesztését mutatják, és hogyha abból a sztereotípiából indulunk ki, hogy aki számítógépen dolgozik, az kocka és nem beszél, csak ül a gép előtt és gépel, akkor ezt szeretném megcáfolni, hiszen hogyha úgy szervezzük ezt a tevékenységet, hogy csoportokba kell dolgozniuk a gyerekeknek, meg kell vitatniuk az elképzeléseiket, meg kell fogalmazniuk a terveiket, és aztán be kell mutatniuk ezt a többieknek, akkor ezzel ezeket a verbális készségeket is tudjuk fejleszteni. Olyan gyerekeknél is, akik amúgy inkább a kevesebb szó és a műszaki megoldások felé érdeklődőek. És nagyon jó robotikát tanítani akkor, vagy használni akkor, hogyha projektekben szeretnénk gondolkozni, csoportszintű projektekben, amik szétosztható és aztán összefűzhető feladatokból állnak, ezt egy komolyabban végig gondolt robotika projekten nagyon jól lehet alkalmazni.
Az avakusztás tudja, hogy gyakorlatában az Artek robotokat használjuk. Ez egy japán robotika készlet, japán legrégebb és legnagyobb taneszközgyártó és forgalmazó cég gyártja ezt. És nagyon szeretjük több okból használni, és nagyon jó szívvel ajánljuk több okból iskoláknak, akár órai, akár tanításon kívüli projektek megvalósításához. Ahogy a képeken is látszik, nagyon színes, nagyon könnyen építhető építőkészlete van. Tulajdonképpen nagyon kevés formát használ, összesen 7 formájú elem van a készletben, ami aztán komoly kihívás elé is állítja a gyerekeket, hogy ebből az összesen 7 féle formából hogyan tudják a saját elképzeléseiket megvalósítani. Nagyon-nagyon komoly kreativitás fejlesztő szerepe van ennek. A robotika része az Arduino alapú, most még, de megjelent már a mikrobites változata is, ezt most fogjuk tesztelni itt Magyarországon, és ha jónak találjuk, akkor meg fog jelenni a mikrobites Artek robot is a gondozásunkban. Akár Arduino alapról beszélünk, akár mikrobites alaplapról, állíthatjuk azt, hogy nagyon variálható, sokféle dolgot lehet csatlakoztatni a robothoz, lehet eredeti alkatrészekkel bővíteni, és ki lehet használni minden olyan lehetőséget, amit ezek az alaplapok kínálnak. Az Arduino-s változat programozható Scratch-ben és C-ben vagy Python-ban is, ami megint csak a ismeretek és a képességek szerinti differenciálás segíti. A mikrobites változat pedig a Blocky-val programozható, illetve készül egy új verzió, ami már a 3-as Scratch-sel fog együtt működni. Amit még nagyon élvezünk ezen a munkában, amit az Artek robotokkal és az Artek céggel együttműködésben folytatunk, hogy nagyon nyitottak mindenféle fejlesztési ötletre. Tehát egy valódi visszacsatolásra van lehetőség a gyártó felé, és hát nem is azonnal, de a fejlesztéseikben nagyon sok olyan igényt és elképzelést építenek be, amit a különböző országokban élő felhasználóktól kapnak. Úgyhogy ebben is óriási lehetőség van, hogy arrafelé lehet tovább lépni a készletekkel, amerre nekünk az kényelmes lesz. Nagyon szeretem összehasonlítani ezt a két képet, vagy két ilyen képet. A bal oldalin egy abakuszon szakkör látható, ahol körbeülnek a gyerekek egy asztal körül, és látható, mindenki más projekten dolgozik, vagy minden páros más projekten dolgozik. Nem is feltétlenül ugyanott tartanak ismeretben, lehet, hogy egyikük már másfél-két éve is tanulja ezt, másik meg még csak most kezdte. És a szakkörvezető, mint egy mentor, segíti a gyerekeknek a munkáját. A másik képen a japán modell látható, ahol minden páros előtt egy ugyanolyan ládikában ugyanazok az alkatrészek vannak. Van egy munkafüzet, amiben összerakási és programozási útmutató van, és ők ezen végig haladnak, és aztán saját egyéni
elképzeléseikkel kiegészítik az előre előkészített tananyagot. Nem mondom azt, hogy az egyik jobb, a másik rosszabb, hiszen se a magyar, se a japán mérnököket nem kell aztán félteni attól, hogy ne lennének elég kreatívak, és ne lennének elég ismeret birtokában. Egyszerűen azt szeretném itt mutatni, hogy különböző tanulásszervezési utak vannak, és nyilvánvalóan meg kell találnunk azokat a tanulásszervezési utakat, amik részben a hazai pedagógiai gyakorlatnak, részben pedig a saját személyes pedagógiai gyakorlatunknak megfelelő. Hogyha az ember olyan módszertant használ, olyan tanulásszervezést vezet be, amivel nem tud azonosulni, az biztos, hogy nem lesz működőképes, hiszen nem tudja hitelesen képviselni azt az elképzelést. Tehát én most az első kép szerinti tanulásszervezést szeretnék beszélni. Most egy néhány dián keresztül arra mutatok példákat, hogy hogyan lehet, vagy hogy milyen területeket is lehet tehetséggondozás, illetve képességfejlesztés szempontjából beemelni a robotika oktatásba, és erről mind végig úgy szeretnék beszélni, hogy képzeljünk el heterogén csoportokat. Tehát olyan iskolai csoportokat, akár osztályokat, akár egyéni érdeklődés alapján történő szakköri jelentkezéseket, ahol mindenféle gyerek összekerül. Hiszen ez a valóság. Nagyon kevés az olyan tehetséggondozó műhely, ahol mindenki abban az egy dologban kiemelkedő, és minden másban is amúgy is tökéletes. És nagyon kevés az olyan képességfejlesztő foglalkozás, ahol mindenkinek csak gyenge képességei vannak, és nincsenek erős oldalai. Tehát ha valódi igazi húsvér gyerekekről és valódi igazi iskolai csoportokról gondolunk, akkor a különböző képességekkel és érdeklődésekkel és tehetségekkel megáldott és megvert gyerekek együtt vannak ezekben a csoportokban, sőt egy-egy gyerekben is együtt vannak ezek az erősségek és gyengeségek, és a jól megszervezett, jól kitalált, egyénre szabott projektek, azok egyszerre tudják több oldalát is fejleszteni a gyerekeknek, és a csoportoknak is. Hogy a tehetséggondozást nézünk, van sok gyerek, akinek nagyon jó műszaki érzéke van, és a szerkezetek és a berendezések és kütyük érdeklik őket. Ők nem feltétlenül lesznek sikeresek az iskolai tantárgyakban, mert hogyha végignézzük a magyarországi tantárgyi szerkezetet, akkor hát olyan tárgy, ahol ezt a fajta érdeklődésüket és tehetségüket kamatoztatni tudják, a köznevelésben nem nagyon van, a szakképzésben juthatnak el olyan oktatási intézménybe, ahol ezt a tehetségüket kamatoztathatják, de sok szakképzésben dolgozó szakoktató panaszkodik arra, hogy mire az ő intézményükbe kerülnek a gyerekek, például a manuális tevékenységek fejlesztéséhez már nem elég fiatalok, és elvesztették azt az időt, ami alatt még rugalmasan sokat lehetett volna fejleszteni rajtuk. Tehát ugye ha ma egyre elterjedtebb és egyre inkább központba kerülő STEM vagy STEAM oktatást nézzük, ugye ami a Science, Technology, Engineering, Math,
témakörök. Ebből nálunk az engineering az hiányzik. Van a technika tárgyunk, de hát azért ez nem ugyanaz, és egyszerűen ilyen típusú tevékenységgel nem nagyon találkoznak a gyerekek a tantárgyi keretek között. Ugyanígy a fizika oktatásban a rettenetesen alacsony óraszámok miatt a gyakorlati kísérletezős feladatokra nagyon kevés lehetőség jut. Persze az öveges laborok és az egyes iskolai törekvések ezen sokat lendítenek, de hát mondhatjuk azt nyugodtan, hogy ezek alkalmi élmények a gyerekek számára, alkalmi időben vagy alkalmi térben. És akár amit itt látunk az ábrán, egy fogaskerítnek, fogaslécnek a működése, az nagyon kis mértékben kerül elő a gyerekek életében. Tehát azt mondhatjuk, hogy ezeknek a gyerekeknek, akiknek erős műszaki érdeklődésük van, az ő számukra ez a tehetséggondozáson belül egy gazdagító tartalmában, tudásanyagában és tapasztalataiban gazdagító foglalkozás lehet. Látszik itt a jobb oldali ábrán, vagy fotón, hogy ez a három gyerek hogyan kísérletezik, és hogyan alkotja meg a végül is működő szerkezetet. Ez egy karatés volt, aki rugni tudott. És például az is egy nagyon fontos szempont volt, hogy itt hátulról látszik, hogy meg van támasztva, hogy hogyan lehet kiegyensúlyozni, hogy ne dőljön el, amikor rúg, és ezen hosszan dolgoztak. Látható, hogy ketten építik, a harmadik meg a programon változtat valamit, tehát ez egy nagyon izgalmas tapasztalatszerzés és gazdagító lehetőség a gyerekek számára. Ha olyan projekteket fogalmazunk meg, ahol nem mondjuk meg pontosan, hogy ki mit építsen, nem határozzunk meg egész konkrétan az egyes gyerekeknek vagy egyes kis csoportoknak a feladatait, hanem csak egy központi témát adunk. Ilyen volt például a képen látható robotok, azok a Lövei Klára gimnáziumban készültek, Kis Ildikó tanárnő szakkörén, 9-10-es gimnazistákkal dolgozott, és egy egész éves program témának az állatokat határozta meg. Azt mondta, hogy idén állatokkal fogunk foglalkozni. És ezen belül, hogy melyik gyerekcsapat milyen megoldást keresett, és abban milyen ismeretekre tett szert, az részben a saját kreativitásuk volt, hogy nyúltak ehhez a kérdéshez, részben pedig a megszerzett ismereteket nyilvánvalóan meg tudták osztani egymással. Látod, hogy három teljesen különböző működésű és megközelítésű robotot látunk. Az első az tulajdonképpen egy szokványos gurulós járgány, farokkal, amit csóválni tud, és mindenféle érzékelőket aggattak rá. Tehát itt nem annyira a szerkezet volt az izgalmas, hanem programozásban vittek bele sokat a gyerekek, hogy a viselkedését hogyan tudják befolyásolni. A középső képen egy légy látható, szerintem tökéletes légy. Itt annyira a programozás nem volt bonyolult, akik átekeznek, fölismerhetik a négy nyomógombos vezérlőpanel, ami egy viszonylag egyszerű programozási feladat, viszont a magának a természetnek a leképezése volt itt az érdekes. Hogy hogyan tudja megjeleníteni a
illetve állatnak a formáját, illetve a mozgását ebben a robotban. És hát aztán nyilván ezt lehet utána továbbfejleszteni, ez egy kezdő szakkör volt, tehát bár nagyobb, de kezdő robotikások voltak. Később ezt lehetett továbbfejleszteni további érzékelőkkel, ami már a tényleges működést is befolyásolta, tehát közelíteni lehetett a lénynek az érzékelése felé. A harmadik az egy bonyolult szerkezet volt, ezt rinocérosznak hívták, ami viszont a forgatónyomaték elvét használta, és láthatóan átkötő karokkal összekötött lábakkal működtetett szerkezet. Hát ez szerkezetében volt bonyolult. Ezen nagyon sokat dolgoztak a gyerekek, mert az egyensúlyi pontjait kellett kikísérletezni, és a motoroknak a nagyon finom állításával, ugyanúgy, mint az elején mutatott kis figuránál, ez ilyen irányba fejlesztette a gyerekeket. Tehát itt is látszik az, hogy egy csoporton belül az előismereteknek, illetve az érdeklődésnek megfelelően lehetett utat találni a gyerekek számára. Tehetséggondozásban nagyon fontos, hogy a programozásra nagy hangsúlyt fektessünk, hiszen akiknek a tehetségét felfedezzük ezen a területen a robotika foglalkozások közben, azokat a gyerekeket hát jó lenne fölvérteznünk olyan tudással, vagy olyan alaptudással, amire aztán a későbbiekben építhetnek, hogyha valóban ezt az irányt, ezt a pályát választják maguknak. Ugye a tehetséggondozásban többféle tehetségsegítésről beszélhetünk, és itt a programozás terén valóban ezeket meg tudjuk valósítani. Ugye a két alap vonulat az a gyorsítás vagy a gazdagítás. Egy differenciáltan felépített, kis egyéni projektekre építő tanulásszervezés során nagyon könnyű megvalósítani azt, hogy a tehetséges, gyorsabban haladni tudó gyerekek a saját tempójukban tudjanak haladni. Hogyha ehhez olyan projekteket találunk ki nekik, olyan feladatok elé állítjuk őket, amivel új ismereteket tudnak szerezni, mivel egyénileg dolgoznak, illetve kis csoportban dolgoznak, semmiképpen nem frontális a tanulásszervezés, lehetőségük van, ha megvalósítanak egy feladatot, már a következőre lépni, attól függetlenül, hogy a többiek hol tartanak. Ugyanakkor nem kell ehhez őket kiemelni a csoportból. Hiszen ha mindenki, vagy minden páros a saját kis egyéni projektjén dolgozik, akkor ők ezzel nem lógnak ki, hogy gyorsabban haladnak, csak mást csinálnak, mint a mellettük ülő társaság. Ugyanígy gazdagítani is tudjuk őket, hiszen az ő projektjékbe be tudunk csempészni olyan nehezebb feladatmegoldásokat. Akár úgy, hogy a tanár becsempészi, akár úgy, hogy a gyerekekben ébred az igény egy bonyolultabb, összetettebb feladatmegoldására, amivel gazdagodik, mélységében is gazdagodik az ő tudásuk. Tehát elképzelhető, hogy mondjuk a csoport egy része már ismer változókat, már használ változókat, azokat, akik
összetettebb, bonyolultabb projektek megvalósítására vágynak, már lehet, hogy tömböket, listákat is elkezdenek használni, és ennek kapcsán egy csomó olyan plusz ismeretet tudunk nekik megtanítani, ami az ő egyéni tempójuknak megfelelő. Ez a két fiú, akit láthatod a képen, ők hetedikes, illetve nyolcadikosok voltak tavaly Abakuszán szakkörösök. Amit itt bemutatnak éppen, az egy számológép, amit ők maguk építettek robotból, kihasználva a LaTeX robotok programozási felületének azt a tulajdonságát, hogy össze lehet kötni a grafikus Scratch-sel, tehát nyomógombokon lehetett beadni a számokat, és a képernyőre írtak ki az eredményt. Hetekig, hónapokig dolgoztak a feladaton, rengeteg akadályt küzdöttek le, és végül is megvalósították. Ők egy nagyon jó példa arra is, hogyha kis csoportokba szervezzük a gyerekeket, párokba, háromfős csoportokba a munkához, akkor ott a munkamegosztásnak is nagyon komoly szerepe tud kialakulni. A baloldali fiú inkább a konstruktőr volt a párosukban, a jobboldali kb. 5 kockát alig tudott összerakni, viszont nagyon ügyesen programozott, de mindig megbeszélték a szerkezetet, amit építettek, és az építő gyerek is mindig tisztában volt azzal, hogy mi történik a programozás során. Tehát nem elkülönülő két egyén voltak, hanem ténylegesen együtt dolgozva megvitattak mindent, így egymást is fejlesztették. Hogyha képességfejlesztésről beszélünk, rettentő fontosnak tartom a finom motorikának és a térérzékelésnek a fejlesztését, mert hogy ez az, amiből a monitorhoz szokott és a különböző érintőképernyős megoldásokhoz szokott gyerekeknek viszonylag kevés jut. Azzal, hogy építeni kell, és ténylegesen térben be kell találni az elemeket a helyükre, ebben óriási fejlesztési lehetőség van, és erre azoknak is szükségük van, akiknek valamilyen elmaradásuk van ezen a téren, de azt gondolom, hogy azoknak a gyerekeknek is ez igen-igen hasznára van, akik nem különös elbánást, különös bánásmódot igénylő gyerekek, ott is van mit fejleszteni ezen. Nagyon kevés a manualitás a gyerekek életében. Az összerakási útmutatóknak a használata az egy pluszt adhat hozzá a térérzékeléshez, hiszen ott vagy mindenképpen síkban vannak az információk, vagy fotók, vagy rajzok formájában, és ezeket kell térbe átfordítani. Ez egy nagyon-nagyon komoly kihívás a gyerekeknek, és nagyon sokat fejleszt rajtuk. Említettem a kettős különlegességű gyermekeken az elején, akik valamilyen téren fejlesztésre szorulnak, ugyanakkor más téren meg tehetségesek lehetnek. Általában elmondhatjuk, hogy nekik a fejlesztendő gyenge oldalukra koncentrálunk. Ahhoz kapnak segítséget, ahhoz kapnak támogatást, és nagyon fontos lenne, hogyha ők megmutathatnak azokat az oldalaikat is, amikben ügyesek, jók, rátermettek, tehetségesek. Két példát fel is soroltam itt, de még számosat mondhatnék, és több partneriskolánk visszajelzéséből
tanultunk nagyon szép történeteket, amik arról szólnak, hogy olyan gyerekek, akiknek nem voltak iskolai sikerei, mert a szokott iskolai tantárgyakban nem tudtak jól teljesíteni valamilyen eseményük következtében, azok a gyerekek bekerülve a robotika projektbe, ami egy teljesen másfajta tevékenység, a sikereket tudtak elérni, és ettől megváltozott körülöttük a világ. Tehát egyrészt megváltozott az, ahogy ők néztek magukra. Valljuk be, megváltozott az, ahogy a pedagógusaik néztek rájuk, és megváltozott az, ahogy az osztálytársak néztek rájuk. Megváltozott a szociális beágyazottságuk ezeknek a gyerekeknek, és ez, hogyha ha időben és elég tartósan csináljuk, akkor ez visszahat, meggyőződésen visszahat a tanulmányainkra is. Nagyon sok olyan gyerek van, aki tehetséges valamiben, de például nagyon nem jól épít kapcsolatokat. Nagyon sok tehetséges gyerek van, aki ugye ő a fura gyerek az osztályban, hiszen máshogy gondolkodik, máshogy reagál a dolgokra, okoskodik, azt gondolják a többiek, hogy okoskodik, és ezzel perifériára szorul, hogy ez ő belőle indul, vagy a környezetből, az persze kérdés, de mindenképpen ez egy létező jelenség. Ezen a képen, egy két évvel ezelőtti táborunkból mutatok egy jelenetet, egy páros. A tehetséges fura gyerek, ez a zöld pólós gyerek volt. Kilógott, elhúzódott, egyedül dolgozott, nem tudtuk rávenni, hogy párban dolgozzon, hogy válasszon társat magának a munkához, és fantasztikus dolgokat épített és működtetett, egészen különlegeseket, tehát mindenki figyelte, hogy ő miket alkot. És egyszer csak azt vettük észre, hogy ez a vöröshajú kisfiú oda ment, hogy segíthetek? Mert őt nagyon izgatta az a robot, amit a másik gyerek épített. És akkor először úgy csinálta, a kis fura gyerekünk úgy csinált, mintha nem is hallotta volna, hogy szólnak hozzá. De a másik az nagyon kitartó volt, és még egyszer megkérdezte, hogy segíthetek? Tudod, mit én ezt itt beépítem? És így tulajdonképpen észrevétlenül elkezdtek együtt dolgozni, és az 5 napos, vagy 7 napos tábornak a végére az a gyerek, aki teljesen a periférián volt az elején, mindenből kilógott, nem volt társasága, ő párban kezdett dolgozni, együtt, igazán együttműködtek, tehát valódi együttműködés volt közöttük, megbeszélték, megtervezték, hogy ki melyik részét építi a robotnak, és feloldódott, és beilleszkedett az egész tábori csoportba, tehát a végén már részt vett a közös tevékenységekben, úgyhogy ez csodálatos volt látni. Lehet fejleszteni, látom, nagyon fogy az időm, úgyhogy sietek, lehet fejleszteni a gyerekeknek a kifejező készségét, ami nem az első talán, ami eszünkbe jut a robotikáról, de hogyha arra gondolunk, hogy meg kell vitatniuk, hogy milyen is legyen a robot, és hogy is működjön, hogyha arra szoktatjuk őket, hogy a hibakeresés az úgy kezdődik, hogy meg kell fogalmazni, verbalizálni kell azt, hogy mit szeretett volna a robottól, és ehhez képest mit csinál a robot. És innen indul az, hogy megkeresem, hogy hol a hiba a saját munkámban, akkor ez a manuális és kognitív tevékenységnek a szavakba öntése, ez a kifejezőkészséget fejleszti. Illetve, hogyha minden projektbe beépítünk egy olyan elemet, amikor prezentálniuk kell a gyerekeknek a robotjaikat, nem muszáj ennek egy nagy rendezvénynek lenni, hanem például itt ezen az ábrán Turáról, a fekete hajni gyakorlatából, a következőn pedig Szeverényi Irma gyakorlatából látunk olyan helyzeteket,
amikor az egyik gyerek a másiknak vagy a többinek megtanít valamilyen új ismeretet, elmagyarázza, hogy mit csinál a robotja, hogy kell programozni. Ez a sötétpólos kisfiú például oktató videót készített a csoportban a többieknek arról, hogy hogyan kell a robotot megépíteni. De ezek nagyon jó lehetőségek a kifejező készség fejlesztésére. És zárszóként, hogy miben segítünk, annak érdekében, hogy ezek a projektek meg tudjanak valósulni. Az Abakuszan stúdiónak 30 órás akreditált pedagógus képzése van, ami egy saját élmény alapú képzés, tehát minden résztvevő pedagógus végig robotozik, láthatóan játszik és élvezi is, és úgy szervezzük meg ezeket a képzéseket, hogy párhuzamosan lehet elsajátítani a robotikával kapcsolatos ismereteket és a módszertani ismereteket is, amik aztán a jó foglalkozás szervezéshez vezethetnek. Van egy weboldalunk, ez az artekrobot.hu, amit azzal a céllal építünk és fejlesztünk folyamatosan, hogy minél több támogató ismeretet és ötletet biztosítsunk az eszközhasználó pedagógusoknak, építésben, programozásban, projektek tervezésében. Eszközcsomagokat állítunk össze, amik különböző témakörök köré épülnek, legyen az szövegfeldolgozás, fizika, vagy csak robotika, tehát ahol nincsen másra, megy spékelve, hanem kifejezetten a robotika, a központi téma, és ehhez minta megoldásokkal segítjük a pedagógusok munkáját. Ezen kívül, amikor elvégzik a képzést, nem engedjük el a tanárok kezét, hanem továbbra is fordulhatnak hozzánk tanácsért, segítségért, vagy akár egy projekt kitalálása során egy közös ötletelés erejéig. Kollégáinkkal együtt bárki áll szívesen a rendelkezésükre, rendszergazda támogatást is tudunk adni, tehát és hát mindezt online is meg tudjuk valósítani, nem akadály a távolság. És ezen kívül igyekszünk eszközhöz jutásban is segíteni az iskoláknak. Egyrészt a 10 hetes vándorrobot programunk keretében, amit a GE támogatásával tudunk megvalósítani. Itt évente 3 turnusban 6-6 iskola jut hozzá robotokhoz 10 hétre. Nyilván ez még volna hova fejleszteni, de azt gondoljuk, hogy ez a 10 hetes időszak a 6 robottal, ez már lehetőséget ad egy jó szakköri projektnek a megvalósítására és a belekóstolásba ebbe a világba. Ezen kívül partneriskolákat is választunk, akik egy-egy témakör, egy-egy eszközcsomag tesztelésében vehetnek részt, illetve szakmai támogatást, segítséget nyújtunk az iskoláknak, amikor egyéb pályázataikhoz a szakmai anyagot kell összeállítani, például a Nemzeti Tehetségprogram pályázatokhoz. Én bízom abban, hogy mindenki számára tudtam ma új szempontokat mutatni, vagy megerősíteni olyan képzeléseket, amik mentén amúgy is dolgoztok, és akikkel meg most találkoztam először, bízom benne, hogy fogunk a jövőben is. Köszönöm szépen. Van egy kérdés?
köszönjük szépen mindenkinek a részvételt az egész webinárium sorozatra vonatkozóan is, és mindenkinek szép estét kívánunk, és jó téma hetet!